Nincs egy ilyen nagy biblia, amiben minden le van írva, hanem mindig ott van egy ilyen rejtélyessége körül az egész körül, és valahogy, mintha ez egy gyerekkori kíváncsiságom kezdett volna így újra terelődni felé, hogy vajon mi lehet, hogyha ott belépsz azon az ajtón. Mindenki tetováláson keresztül így fel tud szabadulni, és önmagát jobban meg tudja élni. És így tetoválóként, hogy én meg ennek a részese vagyok, ez egy ilyen nagy plusz. Ha magamtól kellett választani, akkor valamilyen portrét szerettem volna rajzolni, valamiért ez volt mindig a legjobb érzés. Minden egyes munkával, ha csak egy vonallal, vagy egy folttal, vagy egy színnel, vagy valamivel, amit addig nem használtam, egy ilyen új dolgot teszek a magamével. Szeretek kísérletezni, feloldani akár egy realisztikus mintát, elvenni belőle, hozzáadni, keverni, hogy egy picit olyan érdekesebbnek tűnjön az egész. Egy tetoválás, mint egy ilyen végtelen valami, közben én egyre inkább arra jövök rá, hogy ez így a pillanatnak szól teljesen. A legbelsőbb valód, ami igazából így kijön a felszínre, és fizikai síkon megjelenik, és sosincs vége.